Átadták a Rákoshegyér díjat. Ezúttal Keszthelyi Attila, a Rákoshegyi Polgári Kör alapítója és első elnöke vehette át a kitüntetést. Szüreti mulatság a Rákosmenti Mákvirág óvodában. Az intézmény hagyományőrző programokkal, táncházzal és koncerttel ünnepelte családi rendezvényét. Őszi lomzsák osztás Rákos Csabán. A kerületrészi közösségi házban, a levélgyűjtő alkalmatosságok átadásában dr. Füzesi Péter és Virág Mihály önkormányzati képviselők segítkeztek. Köszöntöm Önöket, a Rákosmente televízió krónikáját látják a kerület legfontosabb eseményeivel. Ünnepélyes keretek között a kerület részi közösségi házban adták át az idei Rákoshegyér díjat szeptember 28-án a Rákoshegyi Napok rendezvény sorozat égisze alatt. A kitüntetés odaítélésével 2024-ben Keszthelyi Attilának, a Rákoshegyi Polgári Kör alapítójának és első elnökének tevékenységét ismerte Rákosmente önkormányzata. A díjazottat családja, barátai, valamint Horváth Tamás polgármester mellett Szabó Tiborné és dr. Bényi Zsolt, a kerületrész önkormányzati képviselői köszöntötték a helyszínen. Idén a Rákoshegyi Közösségi Ház adott otthont a Rákosmente önkormányzata által alapított Rákoshegyér díj átadó ünnepségének. Az elismerést ezúttal is egy olyan személy érdemelte ki, aki példamutatásával, maradandó alkotásaival és munkájával jelentős mértékben hozzájárult a kerületrész szellemi és anyagi gyarapodásához. 2024-ben Keszthelyi Attila, a Rákoshegyi Polgári Kör alapítója, első elnöke vehette át Horváth Tamás polgármestertől a Kis György szobrász művész által készített bronz emlékplakettet, illetve a Budai Tibor grafikus művész által megtervezett díszoklevelet. Ezt követően dr. Bényi Zsolt és Szabó Tiborné önkormányzati képviselők is átadták ajándékaikat a kitüntetetnek, majd az érdeklődők a díjazottról egy képes bejátszást tekinthettek meg. Keszthelyi Attila számára mindig is fontos volt a közösségi lét. 1994-ben az akkori helyi képviselő Tésalgó Árpád javaslata alapján hívta életre a Rákoshegyi Polgári Kört. A közösség tagjaival az évek során számos rendezvényt tartottak, emellett pedig igyekeztek az összekötő kapocs szerepét betölteni a helyhatóság és a lakosság között. A díjazott továbbá más civil szervezeteknek megalapítását is kezdeményezte. Az elismerő díjat a civil közösségek létrehozása terén végzett munkájával érdemelte ki. Köszönöm a megtisztelő Rákoshegyér díjat. Ezt a díjat azok kapják, akik Rákoshegy élhetőbbé tételeért és Rákoshegy jó hírének öregbítéséért kapják. Azok kapják, akik ezért fáradoznak. Köszönöm mindenkinek, akivel együtt dolgozhattam ezekért a célokért. A kitüntetett tiszteletére versek hangoztak el Mahai Gábor, Táncsics és Kazinczy díjas rádió és televíziós bemondó, előadó művész tolmácsolásában, majd pedig Bokor Jutta operaénekes, Rákosmente díszpolgára adott elő az alkalomhoz illő dalokat, Mitzinger Ilona zongora művész közreműködésével. Végül az ünnepség az intézmény aulájában folytatódott, ahol dr. Bényi Zsolt önkormányzati képviselő mondott pohárköszöntőt, beszédében köszönetét fejezte ki a kitüntetetnek a Rákoshegyi Polgári Kör megalapításáért. Az esemény zárásaként Keszthelyi Attila neve is felkerült, a Kacsó Péter keramikus művész által készített Rákoshegyi díjazottak falára. Idén szeptember 28-án tartották meg a Rákoshegy napja elnevezésű rendezvényt, amelynek keretében ezúttal is színes programokon vehettek részt az érdeklődők. A kerületrészi közösségi ház előtt ezúttal is megrendezték a hagyományosnak számító fakanál viadalt, az intézmény belső tereiben pedig különböző színpadi programok és előadások várták a látogatókat. Fellépett többek között a Rákoshegyi Rezedák dalkör, a Kifilihajó zenekar és a The Shades együttes, továbbá 30 év, 30 kép címmel megnyílt a Rákoshegyi Polgári Kör elmúlt 3 évtizedét bemutató kiállítás is. Az eseményen jelen volt Horváth Tamás polgármester, valamint Szabó Tiborné és dr. Bényi Zsolt, a kerületrész önkormányzati képviselői.
2024-ben is fakanábiadallal vette kezdetét a Rákoshegy napja elnevezésű programfolyam szeptember 28-án. A főzőverseny keretében idén 11 csapat mérte össze gasztronómiai képességeit. Mi alatt az ételek elkészültek a kerületrészi közösségház színpadán. Különböző produkciók várták a látogatókat, köztük a Rákoshegyi Rezedák dalkör műsora és egy zumba bemutató is. Később kihirdették a három legjobbnak ítélt ételkülönlegességet, amelyeket ezúttal is egy háromtagú zsűri választott ki. Valahol megvalósult az, amit a Dénes ide álmodott, hogy az emberek nem csak pörköltöt és zsíros ételeket főznek, hanem volt egy csomó olyan dolog, és hogy bejött a nemzetiség. Tehát itt vannak az erdélyek, itt vannak a többiek is, más helyről is. Úgyhogy ez fejlődik, ameddig tud, addig hadd fejlődjön. A régi házban volt egy más hangulata, itt megint egy más hangulata van, de nagyon jó ételeket főztek. Ezt követően a közművelődési intézmény emeletén Babusa János Munkácsi díjas szobrászművész a közelmúltban bemutatott könyvéről tartott előadást, amely kötet a művész eddigi pályafutását foglalja össze. A színházteremben pedig a legfiatalabb korosztály számára adott koncertet a Kifli Hajó zenekar, melynek tagjai egy interaktív előadással szórakoztatták a közönséget. Vegyes repertoárunk van, a műsorunk egy része saját Kifli Hajó dalokból áll, a másik része pedig Szabó Leslievel közös produkciónk, a Hol volt, hol nem ország című album, ami ugye a Mesék Birodalmába viszi a gyerekeket, és ott ismerjük meg a három kismalacot, meg a Vándorlóhegyet, tehát ezekből a dalokból áll vissza a műsor. Az esemény keretében továbbá 30 év, 30 kép címmel megnyílt egy emlékkiállítás is, amelyet Szabó Tiborné önkormányzati képviselő, a Rákoshegyi Polgári Kör elnöke nyitott meg. Úgy fogalmazott, a tárlat képeken keresztül mutatja be a közösség elmúlt három évtizedének legmeghatározóbb pillanatait. Minden olyan eseményről válogattunk képeket, amiben tevékenyen részt vett az Egyesület itt a társasági estéktől kezdve, a környezetvédelmi feladatok ellátásáig, itt az utazástól kezdve a vacsorás rendezvényekig, a környezetvédelmi vetélkedő. Ebben nagyon-nagyon sok minden van. Mikor átnézegettük a képeket, nem volt egyszerű a választás, és azért mégiscsak 30 képet ki tudtunk tenni. A többit meg azért hoztam el, hogy nézegessék, mert 30 év, hát már szinte történelem. Tényleg annyi arc van, akivel sajnos már nem tudunk találkozni, vagy mint ahogy a köszöntőben mondtam, a gyerekek a képen, azok már több gyerekes családanyák és apukák, úgyhogy hihetetlenül jó dolog volt ezt így végignézni. Délután érték, mérték, szerencse címmel kvízjátékra került sor, amelyet dr. Bényi Zsolt koordinált. Amint azt a kerületrész önkormányzati képviselője elmondta, az idei vetélkedőt a tavalyi megmérettetés mintájára állították össze. Először van egy érték, ami a tavalyi évben a növényvilág ismerete, a felismerő verseny volt, ami szelektálta a résztvevőket. Leszűkül 6 főre akkor a második fordulóra. A második fordulóban van a mérték, ami tavalyi évben például kapott mindenki egy nejlonzacskót és egy 80 deka krumplit kellett kiszedni, illetve kapott egy madzagot és abból le kellett vágni 85 centit. Tehát végül is azok a készségek, amik egy háziasszonyban lehet, hogy jobban megvannak, mint egy atomtudósban. Tehát ez a második forduló, és a harmadik pedig a szerencse, a legjobb három, van egy 50x50 centis nagy dobókockánk, és a legjobb három a végső sorrendet a dobókockával alakítja ki. A színpadi produkciók sorát, egyben pedig az idei rendezvényt is a The Shades gitár, beat és rock'n'roll zenekar fellépése zárta, akik az 50-es, 60-as évek rock'n'roll, beat és gitár slágereiből játszottak egy válogatást.
Mindenféleképpen törekedtünk arra, hogy az 50-es, 60-as évek korhű zenei világát megidézzük. Jellemzően olyan hangszereket használunk, amit abban az időben használtak a zenészek, olyan gitárokat, olyan gitárerősítőket, hiszen azok adják vissza azt a hangzást. Illetve igyekszünk minél inkább hűen visszaadni ezeket a zenéket, hogy amit az ember annó a lemezen hallott, azt ugyanúgy élőben is hallhassa, illetve élvezhesse. Az idei rendezvényről készített bővebb összefoglalónkat nézőink a Kaleidoszkóp című magazinműsorunk október 11-i adásában láthatják majd. A Rákoshegyi Napok keretein belül idén is megrendezésre került a Rákoshegyi búcsú a Szent István téren. A program sorozat ünnepi szentmisével és körmenettel indult, melyen Horváth Tamás Rákosmente polgármestere is tiszteletét tette. Szeptember 29-én a háromnapos Rákoshegyi Napok záró akkordjaként került sor a hagyományos Rákoshegyi búcsúra a Liziói Szent Teréz templomban. Az ünnepi szentmisét dr. Hornyák Imre atya celebrálta. Az eseményen tiszteletét tette Horváth Tamás polgármester, aki elmondta, az ilyen és ehhez hasonló események nem csupán a helyi közösség összetartozását erősítik, hanem kiváló alkalmat nyújtanak arra, hogy a kerületrész megmutassa magát az új beköltözőknek. A városvezető kitért rá továbbá, hogy ezek a rendezvények különleges kaput nyitnak Rákoshegy múltjába és jelenébe, lehetőséget teremtve a régi és új lakosok számára, hogy azok egymást, illetve a városrész kulturális értékeit egyaránt megismerjék. Minden településnek a templom búcsúja volt a legnagyobb ünnepe korábban, és ez így volt Rákoshegyen is, hiszen itt a Szent István téren vagyunk a templom mellett. A mai nap ugye szentmisével kezdődött, és most folytatódik különböző programokkal. Ez azért is fontos, mert a rákoshegyi közösséget összehozza, összeboronálja, és hát igenis a hagyományokat őrizni kell. Ezt követően a Bartók Béla Alapfokú Művészeti Iskola Piccolino Fúvó zenekara adott koncertet Jutasi Miklós karmester vezénylésével. Amint arra Szabó Tiborné önkormányzati képviselő rávilágított, a program folyam kezdetben egy kisebb közösségi eseményként indult, az évek során azonban egyre nagyobb jelentőségre tett szert, és mára már a városrész egyik legjelentősebb ünnepévé nőtte ki magát. Itt a mai napon, mint ahogy itt látszik, ilyen vásári forgatag van, megpróbáltuk a régi hagyományokat felelveníteni, mindig vannak népi játszóház, ügyességi játékok, népművészek hoznak a termékeikből. A Rákoshegyi Napokat a szervezők előzetes szándékai szerint előre láthatóan jövőre is megrendezik majd. Szeptember 28-án tartotta meg immáron 15 éves hagyományra visszatekintő szüreti mulatságát a Rákosmenti Mákvirágovoda. A nap folyamán a régi hagyományokat felidézve, egyebek mellett kipróbálhatták a kukoricamorzsalást is a résztvevők, továbbá különféle népi játékokkal, kézműves foglalkozásokkal, valamint koncerttel készültek számukra a szervezők. Az egybe gyűlteket Horváth Tamás polgármester köszöntötte, a programokon papné Veszprémi Júlia, a Rákosmenti Összefogás Ovoda igazgató is részt vett. 15. alkalommal tartotta meg szüreti mulatságát a Rákosmenti Mákvirágovoda. Az eseményt a létesítmény néptánc csoportjának fellépése nyitotta meg. A rendezvény megtisztelte jelenlétével Horváth Tamás polgármester is, aki kiemelte, azért különösen fontosak ezek az alkalmak a kisgyermeknevelő intézmények életében, mert segítik a bölcsödéből érkező gyermekek beilleszkedését. Ilyenkor a gyermekek műsort mutatnak be, közösségi játékok vannak, műsorok vannak, és így ez alapján lehet kicsit beszélgetni, barátkozni, és az óvoda közösségnek fontos az, hogy ne csak a reggeli óvodába hozás, meg a délutáni elvitel kapcsán kapcsolódjanak az óvodához. A rossz idő ellenére jelentős érdeklődés mellett zajlottak le a programok, melyek keretében a résztvevők kipróbálhatták a mustkészítést, a kukoricamorzsolást, valamint különféle kézműves foglalkozásokon is számot adhattak készségeikről. Mindeközben az épületben táncház fogadta az érdeklődőket, ahol a Réka és Imi duó szolgáltatta a talpalávalót. Az esemény folyam 15 éves múltra visszatekintő történetét Andóné Kelemen Marian óvodapedagógus elevenítette fel. Nagyon régre nyúlik vissza a szüreti hagyomány nálunk. Igazából, amióta én itt dolgozom az óvodában, azóta minden évben volt szüreti mulatság. Nyilván az elején még
kisebb volumenű volt, akkor 4 kis állomás volt, ahol a gyerekek megismerkedtek a mustkészítéssel, csuhébabát készítettek, és aztán ebből nőtte ki magát a szüreti mulatság. És aztán, mint egri születésű, én igazából nagyon kötődöm ehhez, és így a kolléganők is nagyon... nagyon benne voltak abban, hogy ezt a hagyományt itt ebben a környezetben, ahol nem biztos, hogy a gyerekek ezt korábban ismerték, szeretnénk egy kicsit így visszahozni, mint hagyomány. A nap folyamán a szülők támogató jegyeket vásárolhattak, a befolyt összegből pedig az intézmény a tervek szerint új szőnyegeket vásárol majd a csoportszobákba. Rákosmente Budapest legnagyobb zöld területtel rendelkező kerülete, ezért az ősz beköszöntével a lakosságot a lehulló falevelek összegyűjtésében a városvezetés lombzsákok biztosításával segíti esztendőről esztendőre. Ezek átadásában dr. Füzesi Péter és Virág Mihály kerület részi önkormányzati képviselők segítkeztek a Rákos Csabai Közösségi Házban szeptember 28-án. 2006 óta biztosít ingyenesen elvihető lombzsákokat Rákosmente önkormányzata a kerület polgárainak, és ahogyan azt az eddigi tapasztalatok mutatják, minden évben nagy népszerűségnek örvend ez a kezdeményezés. A levélgyűjtő alkalmatosságok kiosztásában szeptember 28-án a Rákos Csabai Közösségi Házban dr. Füzesi Péter és Virág Mihály kerületrészi önkormányzati képviselők segítkeztek. Dr. Füzesi Péter kiemelte, hogy az akciónak fontos üzenete van környezetünk megóvásának szempontjából. Nagyon fontos számunkra az, hogy figyeljünk oda a környezetünkre, és ugye a zöld hulladékot kezelni régen ugye elégették, most már ezt nem lehet, ezért igyekeztünk valamit kitalálnak érdekében, hogy próbálják környezettudatosan gyűjteni a hulladékot, és ekkor jött ez az indítatás, hogy jó lenne, hogyha ingyenesen tudnánk zöld hulladék gyűjtőzsákot osztani a lakosság részére, és évről évre egyre nagyobb népszerűsége van ennek, most is sokan állnak sorba, de az idősebbek számára például mi itt Rákos Csabán vagy akik mozgásban korlátozottak, kivisszük személyesen házhoz is. Azok, akik a személyes átvételi formát választották, személyigazolvány és lakcímkártya felmutatását követően kaphatták kézhez a háztartásonként járó 8 darab zsákot, ám a szükséges írásbeli meghatalmazás birtokában mások helyett is lebonyolíthatták az átvételi folyamatot. Virág Mihály hangsúlyozta, az elvihető mennyiség előre meghatározott kritériumok alapján lett kijelölve. Nem azért adjuk a zsákot, mert hatalmas parkja van benn, füve van és gyönyörű szép növényei vannak, hanem a közterület. A közterület az ingatlan előtt, hogy a járdatakarítás, a fák, amik hullatják a leveleket, esetleg a sövények, esetleg a fűnyírással kapcsolatosan van kiszámolva, ez a 8 darab zsák, ugye egy zsák a 100 liter, tehát itt 800 literről beszélünk. És tehát nekünk nagyon nehéz azt a határt meghatározni, hogy mikor mondhatjuk azt, hogy ott nem. A 17. kerületi lakosok a körzetükben elérhető lombzsákosztás pontos helyszínéről és időpontjáról bővebben Rákosmente önkormányzatának weboldalán a rakosmente.hu-n tájékozódhatnak. Most következzen néhány fontosabb hír a közelmúlt eseményeiből. Újabb 17. kerületi kisgyermeknevelő intézményben végezte korszerűsítési munkálatokat. Ezúttal a Rákosmenti Mézes Kalács óvoda Rákos Csaba utcai tagintézményének tetőszerkezete újult meg. A Rákosmente önkormányzatának saját forrásából megvalósuló beruházás végeredményét szeptember 26-án személyesen tekintette meg Horváth Tamás polgármester és dr. Füzesi Péter alpolgármester. Rákosmente önkormányzatának kiemelt célja, hogy a lehető legkorszerűbb körülményeket teremtse meg a 17. kerületi kisgyermeknevelő intézményekbe is, emelte ki Horváth Tamás polgármester a Rákosmenti Mézes Kalács óvoda Rákos Csaba utcai tagintézményében, ugyanis a helyszínen a közelmúltban adták át az épület új tetőszerkezetét. A városvezető hozzátette, hogy az elmúlt időszakban több fontos beruházás valósult meg a létesítményben, melynek teljes körű felújítása a mostani munkálatok elvégzésével befejeződhetett. Itt az épületnél a tető volt, ami felújításra szorult, és ezt nyáron a zárás alatt meg tudtuk oldani, hiszen fontos az, hogy az épületek állaga ne romoljon, és ennek az egyik kulcseleme a tető, mert ha beázik a tető, akkor sajnos hiába újítjuk fel a termeket, akkor azok beáznak, és innentől kezdve ez egy kár nekünk,
És én úgy gondolom, hogy ezzel a munkával, amit most itt elvégeztünk, az épületet most már egy befejeztük az épületnek a teljes felújítása, hiszen évek alatt ez csak fűtéskorszerűsítés, ablakcsere volt, aztán a külső szigetelés, homlokzat, és most a tetővel befejeztük ennek az épületnek a felújítását is, és még pluszban a játszótér, ami itt hátul az udvaron van, ennek a területet is öntudunkval újítottuk fel. Novák Henriett, az óvoda igazgatója kitért rá, hogy 14 évvel ezelőtt vállalt át a fenntartói feladatokat a városvezetés a Rákos Csabai Református Egyházközségtől, az azóta eltelt időszakban pedig többször esett át korszerűsítésen az óvoda, amelyek mindegyike növelni tudta az odajáró gyermekek komfortérzetét. A Rákosmenti Mézes Kalács óvoda életében mindig nagy örömöt okoz, hogyha valamilyen felújítás vagy átalakítás történik, hiszen a gyerekek ennek mindig, meg mi is nagyon örülünk. 2010-ben, amikor ezt a telephelyet megkaptuk, az önkormányzat átvette az egyháztól, a református egyháztól, akkor nagyon sok felújítás történt, de a tető szerkezet felújítására nem került sor, mert akkor még nem volt szükségszerű. És így aztán az évek folyamán azt tapasztaltuk, hogy egyre több a beázás, és bebizonyosodott, hogy a cserép átereszti a vizet. És így ebben az évben Rákosmenti önkormányzata úgy döntött, hogy akkor a teljes tető szerkezetet felújítja, úgyhogy ez a munka most elkészült. Az igazgató végezetül elmondta, hogy hamarosan maguk a szülők is megtekintetik majd a végeredményt. Az óvoda ugyanis október 4-én fogja a hagyományos születi mulatságát az ő részvételük mellett megtartani. Idén 15. alkalommal adott helyet az isaszegi polgári védelmi bázis, a Szabadság Sugár úti általános iskola honvédelmi és katasztrófa védelmi napjának. A játékos vetélkedőn 10 különböző állomást járhattak be, és próbálhatták ki a lövészetet, a szimulált gránátdobást, a gázálarcos keresést, mindemellett pedig a szakszerű elsősegély nyújtás alapjait is elsajátíthatták a résztvevők. A programokon tiszteletét tette Horváth Tamás Rákosmente polgármestere, valamint Virág Mihály, Rákos Csaba önkormányzati képviselője, aki 2008 óta kiemelt támogatója az eseménynek. Idén ismét megrendezték a Szabadság Sugár úti általános iskola immár hagyományosnak mondható honvédelmi és katasztrófa védelmi napját, mely először 2008-ban Jurec Emil korábbi igazgató és Virágni Nagy Éva igazgatóhelyettes kezdeményezésére jött létre. Az intézmény ebben az évben immár 15. alkalommal települt ki az isaszegi polgári védelmi bázisra. A helyszínen ezúttal is 10 különféle állomás meghatározott feladatait oldották meg az osztályok. Azt hiszem, hogy igazgató urat igazolta most az elmúlt hetek időszaka, amikor az áradások miatt a gátra szólította azokat az embereket, akik meg akarták védeni ugye az otthonaikat, és a gyerekek itt játékos formában ismerkednek ezzel, többek között a gátépítéssel is, és ha 8 évig végig járják minden évben ezeket az állomásokat, akkor hogyha az élet úgy hozza, akkor talán ott is hely tudnak állni. A szellemi totó és a gránátdobás mellett többek között a horgonyzásban, a számháborúban és a lövészetben is próbára tehették ügyességüket a diákok, akik teljesítményük alapján pontokat szereztek. Az esemény megvalósításában hosszú ideje szerepet vállal Rákosmente önkormányzata, így a hagyományoknak megfelelően Horváth Tamás polgármester idén is ellátogatott a versenyre. Én úgy gondolom az ilyen irányú, tehát a honvédelmi nevelés is korán kell kezdeni, ahhoz, hogy majd a felnövek nemzedék egyáltalán legyen fogalma arról, hogy mit is jelent ez. Hát sajnos most a háború miatt azért kicsit időszerűbb lett sajnos ez a irányú nevelés, és én nagyon gratulálok a Szabadság Sugár úti általános iskolának, mert a kerületben egyedül iskolaként rendezik meg minden évben, mint az isaszegi bázison a polgármi védelmi, honvédelmi ismeretekkel rendelkező versenyüket, és nagyon ügyesek a gyerekek, hiszen most 2 csapatot is elindítottam, és hát eleve a menetelés megtanulják, csatakiáltást találnak ki, indulót találnak ki, és nagyon eltökéltek abban, hogy ezt a versenyt megnyerjék. Virág Mihály Rákos Csaba önkormányzati képviselője 2008 óta kiemelt támogatója az eseménynek. Amint azt hangsúlyozta, Budapesten egyedül a Szabadság Sugár úti általános iskola ismerteti meg természetes környezetben, játékos formában a gyerekeket a honvédelem alapjaival. A gyerekek játékos formában nagyon sok mindent elsajátítanak, és ahogy az élet ezt mutatja,
várják ezeket a napokat, hogy kijöhessenek, mert közben versenyeznek. És a verseny végén pedig ajándékokat fognak ezért kapni. Hát meg kell nézni a kis gyerekeket, hogy milyen szívvel lélekkel csinálják. Tóth Sebestyén, a 17. kerületi polgári védelmi alegység vezetője hozzátette. Az ilyen típusú megmérettetés kiváló lehetőség a diákok számára, hogy az esetleges vészhelyzetekre felkészülhessenek. A verseny során a résztvevők nem csak elméleti tudást szereznek, hanem gyakorlati tapasztalatokat is, amelyek révén önkéntesként is helyt tudnak állni a rendkívüli szituációban. A program elősegíti a felelős állampolgári magatartás kialakulását, és erősíti a közösségi összefogás jelentőségét. Úgy gondolom, hogy azért jó ez a kezdeményezés, azért fontos, mert ha megnézzük az elmúlt napok árvizeit, vagy bármi olyan katasztrófát, vagy katasztrófa helyzetet, amit meg kell oldani, és hirtelen jön egy ilyen helyzet, akkor nem biztos, hogy a hivatásos erők olyan létszámmal állnak azonnal rendelkezésre, hogy ezt meg tudják oldani. Nagyon fontos, hogy legyenek önkéntesek, nagyon fontos, hogy azok az emberek, akik önként jelentkeznek, valóban ezeket a feladatokat el is tudják végezni, és tudjanak segíteni a védekezésben. A pálya bejárásakor a tanulók számos gyakorlati és személyiségfejlesztő ismeretekre tettek szert játékos módon. Van egy olyan rész, hogy homokzsákokat kell tölteni. Szerintem az is nagyon sokat tud segíteni, pont hogy most így árvíz van. Illetve még, hogy ilyen dolgokat kell keresni, van egy olyan állomás is. Szerintem nagyon sok mindent tudunk tanulni, így mint gyerekek. De nagyobbak leszünk, akkor szerintem már nem ölbetett kézzel fogjuk nézni, hogyha katasztrófa van, hanem tudunk valamit kezdeni is. A nagy népszerűségnek örvendő rendezvényt várhatóan 2025-ben is megrendezik majd a szervezők, akik bíznak benne, hogy a jövőben hasonló események lebonyolításához a többi 17. kerületi tanintézet is kedvet kap. A Rákosmente televízió krónikáját látták, riportjainkat visszanézhetik honlapunkon, a rákosmente.tv.hu oldalon. Vigyázzanak egészségükre, minden jót kívánunk, viszontlátásra!